Semmi, házi. A nagyapám. Nemrég megtaláltam az albumát. Mesélsz róla? Az apám szerint a nagyapám sosem tudta elfelejteni azokat az októberi napokat. Ő is közöttük volt? Igen. Korábban nem értettem, miért is volt olyan szomorú a szépen feldíszített karácsonyfát. Minden karácsonykor meghívta a legjobb barátját, akivel együtt élték túl. Üldögéltek az asztalnál, régi újságokat lapozgatta, és emlékeztek. Márai Sándor, Mennyből az angyal, New York, 1956. Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyék hírt a csodáról. Én már könyvből tanultam, hogy 60 éve fiatalok ezrei mentek le a térre, és a csillagokat mind a porba hajigálták. Szovjet sereg, menjen haza! Szállíts szobrot, vigyél haza! Én már könyvből tanultam. Az ászló miért lyukadt ki? A parlamentnél miért gyújt gyártalánkon annyi, sötétben csillagként remény a szemekben? Veszem az önkény, éljen a törvény! Én már könyvből tanultam, mint vízhangzott Petőfi. Bronz emlékén, Sinkovics hangján. Mert megőrzi, nézd, őrzi dalát a nemzet szívébe zenged. Behapó és Kossuth népe, menjünk együtt kéz a kézbe! Én már könyvből tanultam, hogy békés tüntetésből remény nőtt, és vár, és tűz. Minden jó lesz végül, hogy néhány röpke napra otthont lehet a haza. Éljen a népi hadsereg! Éljen a népi hadsereg! Én már könyvből tanultam, hogy nemzedékek titkon, eltemetett sóhajként őriztek meg itthon, tömegsírba rejtve el 33 éve. Van egy sem, mert sosem gyógyul. Ez a gyász csak fáj és fáj. Thank you.
Szét tört álmunk lassan, újra élet, tűz és vér.
Hagyták vérbe fagyni ezt a népet. Elhagyták ezt az országot sokan. Ki emlékszik a képtelenekre? A félelemtől küzdöttekre, a reménytől fogja. Azokra, akik megcsoportál a határozottan. Elmentek innen sokan. Uram, bár fáj nagyon, de mégis elmegyek. Ifjúságom itt hagyom, de viszek erdőt és hegyet, levegőt, lelket szabadon, madárdalt, a föld szagát, szót, mondani szabadot, és lyukaszászló tépet köpiat. Ha ki, összehajlunk majd tépet lelkű árva magyarok, a visszatérés hat reménye majd, de most még bár fáj, kint maradok. Itthon maradok én, károkban is sötéten, mint téli marjú, szárazon. Nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Uram, nehéz lesz nagyon, én mégis maradok. Túlélni majd hogyan fogom? Ez nekem is titok. Foggal, körömmel, szívvel, lélekben védve őrizem. Csikorduló csonttal reménye. Szabadság hívő, régi új hitem. És harcolok csöndben, elelbutva bár, megélve sok-sok hunyt, gyötört napot. Szabadság nincs még, és messze már. De uram, én akkor is maradok. Újra kell kezdeni mindent. Minden szót újra kimondani. Újra kezdeni minden művet, és minden életet. Kezünket mindenkire oda nyújtani. Újra kezdeni mindent a világon, megteremteni, ami nincs sehol, de itt van mindnyájunkban mégis. Belőlünk sürget a dalod, újra hinni, hogy eljön valami, valamikor, valahol. És szabadságért való harcunkban nem lehet elbukni. Ha 30-40 év múlva is, de végső soron mindig az igazak győznek. Így gondoskodik rólunk a történelem. A forradalom egyik legmeghatóbb pillanata az volt, amikor november 11-én az emberek meggyújtottak egy gyertyát, és fényénél elénekelték egy Szabadország nemzeti imáját, a himnuszt. A kalitkát újra rácsukták a madárra, de a lelke már a szabadság himnuszát zente 1989-ig. 1989. október 23-án ünnepelt először szabadon a forradalom évfordulóját. Ezen a napon kiáltották ki a Magyar Köztársaságot.